Sziasztok! Ahogy így karácsonykor lenni szokott, én is vadászom ugye a karácsonyi újabb süteményeket, kekszeket, és találtam egy isteni finom keksz receptet, ami nem sikerült kerekre a kekszet elkészíteni, hanem, hogy betettem a hűtőbe, a lényeg, hogy úgy gondoltam, hogy majd 4 óra múlva, ahogy el is mondom majd a videóban, el fogom készíteni, viszont megkaptam ugye a Covid elleni oltást, és hát nem igazán éreztem a jobban, miután hazajöttem, nagyon fáradt voltam, és azért nem készítettem el, úgyhogy másnap csináltam a kekszet, és mire másnap elkészítettem, ez a vajas keksz, ez ugye ebből a szép kis kerek szalámi formából, ilyen négyszögletes lett inkább, vagy ilyen téglalap alakú, és ezért ugye azt már nem tudtam úgy, meg nem akartam úgy gyúrni, hogy ne törjön meg a tészta, és ezért ugye nem szép kis kerek formákat készítettem belőle, hogy Robi mondta is, mondtam neki, hogy ez ilyen ovális, meg tojás formája, mondta, hogy hát ez mióta ovális, ő nem tudja, de nagyon finom, tehát ő is folyamatosan rájárt erre a kekszre, és pikpak elfogyott. Én nem gondoltam, hogy ennyire finom lesz, bár mondjuk az illata már nagyon bizalom gerjesztő volt, és hát ugye azt érezted, hogy ilyen nagyon finom, ilyen narancsos illata van ennek, meg diós illata ennek az egésznek. Úgyhogy én mindenképpen fogok még ilyet készíteni, és nektek is ajánlom, hogy készítsétek el, mert tényleg isteni finom lett. Úgyhogy nézzétek meg, hogy hogyan készült ez a narancsos keksz. Legelső körben 170 g vajat összekeverünk 130 g cukorral. Ehhez hozzáteszünk egy negyed teáskanál sót, egy teáskanál, egy nagyobb, vagy ha nem annyira szeretek fahéjasan, akkor elég egy fél teáskanál fahéj. Mi nagyon szeretjük a fahéjat, és nagyon egészséges és immunerősítő egyébként. És egy narancsnak, egy kezeletlen narancsnak a héját, nekem nincsen jelenleg narancsom, és nincsen kezeletlen narancsom sem, tehát nem is tudom, hogy ezt hol lehet venni, bár biztos nyilván, mert lehet kapni biót, de én ezt fogom most ebbe felhasználni. Nem tudom, hogy ilyet Magyarországon lehet-e kapni, én ezt Németországban vásároltam. Ami még fontos, hogy 70 g diót vagy mozsárban összetörünk, vagy pedig apróra vágunk. És ezt az egészet most össze fogjuk dolgozni. Amikor ez megvan, akkor ehhez hozzáteszünk egy tojást. Ezzel is összedolgozzuk. Majd ezután hozzáteszünk 270 g lisztet, és hozzátesszük a 70 g durvára vágott, vagy mozsárban összetört diót. És most ezt az egészet összedolgozzuk. Amikor ezzel is megvagyunk, 2 evőkanál narancslevet hozzáteszünk, és ezzel is eldolgozzuk. Ezzel kész is van a tésztánk. Kiszedjük a tésztát nyújtódeszkára, vagy egy tálra, ahogy most én teszem, egy tálcára, amin majd ebből az egészből egy rudat fogunk készíteni, egy olyan vastag rudat, amilyen nagyságú kekszeket szeretnénk készíteni.
könnyebben dolgozzunk, én azért teszek ugye ilyen lisztet, ti is szerintem tegyetek, hogy könnyen így el lehet utána fordítani a tésztát. Hogyha mindenhol, tehát ne ijedjetek meg, hogy ragad, hanem tegyétek körbe liszttel ügyesen, és akkor tudjátok így forgatni magát a rudat. Ja, az lenne a cél, hogy mert ebből, hogyha készen lesz a tésztánk, tehát ugye most be fogjuk tenni, azért hűtjük be, hogy könnyen szeletelhetővé váljon. Ha készen lesz, akkor ugye akkor fogjuk fölszelni, és akkor azokat fogjuk ilyen vékony szeletekben kisütögetni. Próbáljuk valahogy így kicsit egyenletesebben, hogy nagyjából mindenhol ugyanazt a méretet kapjuk. Jól összeálljon, most azt próbálom ugye, hogy ez egy ilyen linzertészta, ezek, tehát ez egy jó kis vajas linzertészta egyébként. Most már ilyen kis szép kis henger alakja van. Azt próbálom egyébként elérni, hogy kapjunk egy henger alakot, mert legyen szögletes majd a végén. Biztos van, akinek ez már ügyesebben megy. Egyébként én még ezt a kekszet sosem készítettem el, tehát ez egy új recept nekem is. Mindig keresek karácsonyi új recepteket, mit lehetne elkészíteni. Már nagyon sok karácsonyi recept videó van fönt, amiket tényleg bármelyik karácsonyi kekszet vagy süteményt, amit csináltam, ajánlom nektek, mert ezek nagyon finomak. Egyébként, ha most ezt megcsinálom, ezt a kekszet, és nem jó, akkor veletek azt a videót nem osztom meg. Tehát csak olyan videókat szoktam megosztani, aminek a végeredménye is finom. Tehát ez most az én munkám jelenleg az, hogy megcsinálom ezt a videót, és hogyha mégsem finom, akkor ezt sutba dobom. Tehát akkor azt hagyjuk is, mert tényleg csak azokat osztom meg. És ezért van az, hogy nagyon sokak írják, hogy nagyon finomak az ételek, hát aki a mi szájízünk szerint főz, azoknak azok, amiket én megosztok, biztos, hogy ízleni fog, mert ugye tényleg csak azt osztom meg, ami finom. Volt egyszer egy ilyen meggyes piskót, amit megosztottam, az csak azért, mert valaki azt a fajtát is szereti, nekem az nem ízlett, de azt ott el is mondom a videóban is, és oda is írtam, hogy hát ez nem annyira finom szerintem. És ez még az egyes számú egyes piskóta recept volt, azt hiszem. No, hát akkor ez így sikerült ezt a kis hengert elkészíteni, és nem mindenhol teljesen egyenletes, de se baj, most nem baj, hogyha nem teljesen egyformák a kekszek. A lényeg, hogy ezt az egészet most be fogjuk tenni egy folpakba. Ide szépen kitesszük a fóliát. Jönni. És ezt a kis rudat átemeljük. Ugye ez annyira könnyen törik, hát ugye, amit mondtam, ez linzer. Tehát pontosan azért is kell betenni a hűtőbe, hogy jól összeálljon, és utána lehessen vele dolgozni. Ha nem hűl ki, akkor nem lehet jól vágni ezt a tésztát. De ugyanígy kell csinálni általában a mézes kalácsot is, hogy hűtőbe kell tenni. Tehát most szépen így befoltakozzuk. Így. És 4 órára a hűtőszekrénybe tesszük. Tehát minimum 4 órára. Nekem végül összesen egy egész éjszakát pihent ez a sütemény a hűtőbe. Jó kemény lett.
de ez nyugodtan pihenhet is egy éjszakát. És akkor most nincsen más hátra, ugye, mint hogy elkezdjük szelni. 180 fokra előfelegítettük a sütőt, sütőpapírral kibéleltünk egy tepsit, és akkor most szépen vágjuk így a kekszet, amit ugye beteszünk a sütőbe. Lehet beátni benne a diódarabokat. Azok a fehérek, azok, hogy egy nagyon kis guszta lett ez a kekszecske. És olyan 10-12 perc alatt fognak megsülni a kekszeink. És utána eldönthetjük, hogy belemártjuk a felét, vagy az egészet, ahogy gondoljátok, csokiba, vagy nem mártjuk bele, akkor ugye étcsokoládét kell, ahogy látszott ugye a videó kezdetén is, hogy étcsokit, vagy fehér csokit lehet hozzá felhasználni. Ez rátok van bízva, mert magában is lehet enni a kekszet, tehát nem kötelező csokisan. De egyébként dió helyett lehet mandulát is, kesudiót, amit gondoltok beletenni. Ahogy elnézem, ez ilyen két tepsi keksz lesz körülbelül. Tehát ugye így benne vannak a tepsiben a kekszek, úgyhogy ha felmelegedett a sütőnk, akkor nincs más hátra, mint hogy betegyük, és 10-12 perc alatt megsüssük. Itt van a másik tepsi is, hogyha gondoljátok, számoljátok meg, ezen a tepsin 7 darabbal van kevesebb, mint a másik tepsin, és tulajdonképpen ennyi keksz született ebből a mennyiségből. Lehet látni, hogy milyen vékonyra szeltem a kekszeket, és akkor így tudjátok, hogy ez mekkora adagot jelent, és ti mekkorát csináljatok. Elkészült az első adag keksz, innen kivettem egyet 10 perc után, de még 2 percre hagytam. Hát ez valami fenomenális. Én azt hittem, hogy az én diós hókiflim a világ legfinomabb ilyen omlós keksze, vagy bármi. Hát ez vetekedik az íze. Gyerekek, hát ez valami nagyon-nagyon ilyen belül, amennyire látszik. Pillanat. Na, próbálj rá. Ilyen belül, hú, még nagyon forró, de ez ilyen eteti magát keksz. Hát amíg ezt még csokiba én belemártom, ez valami eszméletlen, és ugye ezt ajándékba is lehet adni. Egy ilyen kis üvegcsébe, megmutatom nektek. Én ilyet szoktam venni a kékben, ezt a fajta üveget szoktam venni a kékbe, és akkor ebbe teszem bele, ide kötök valami masnit, ugye ezt a diós kiflit, vagy pedig most már ezt a sütit. Egyébként még meg van az ugye az a narancs, amit már nektek az a kandírozott narancsot is ebbe bele lehet tenni, és nagyon klassz kis ajándék lehet bárkinek. Szóval ezt a kekszet mindenképpen próbáljátok ki, mert tényleg annyira finom, hogy szerintem mindenki imádni fogja. Most hagyjuk kihűlni, ha meg nem eszitek a melegen, mert tényleg egymás után idejön, mondjuk még itt van lenne a család, most nincs itthon. Na, mindenki itt állna, és mindenki enne. De meg kell várni, ugye, amíg ez kihűl, mert akkor megkeményedik. Mert ne ijedjetek meg, hogyha a sütőbe benyúltok az elején, mivel hogy meleg ez az egész, akkor egy kicsit még hajlik. De ugye ez a hókiflire is igaz, tehát hogyha így megnyomjátok a hókiflit, amikor még a sütőben van, akkor puha lesz, és megijedtek, hogy nem sült meg, és itt rongyák el a legtöbben, mert akkor szárazzá válik, és az omlóssága az el fog ennek az egésznek múlni. De ezért mondom, hogy 12 perc, vegyétek ki, hagyjátok azt, hogy szépen így kihűljön, és utána jöhet az, hogy ha marad még a kex, hogy a csokiba belemártsátok ezt az egészet.
Amit még elmondanék, hogy ha nagyon-nagyon vékonyra, akkor kicsit ugye ez megbarult a többihez képest, vágjátok, vagy ha vastagabbra, próbáljátok ki mind a kettőt, mert ugye ez egy kicsit omlós, tehát hogy ez egy kicsit, bocsánat, ez az omlósabb, ez meg egy kicsit roppanosabb, de mind a kettő nagyon jó, tehát igazándiból mindegy, hogy vékonyra vagy vastagabbra szelitek, ugyanolyan finom lesz. Ez a narancs, meg mind a dió benne, ez valami csoda. 100 g csokit kockázunk össze, forraljunk ide. Öntsük alá a forró vizet, arra ügyeljünk, hogy a tál ne érjen bele a vízbe. Én teszek mindig hozzá egy pici vajat, ez nem kötelező, de ez tényleg egy ilyen kis lehelleti vaj. Az a baj, a csoki az nagyon gyorsan leéghet, úgyhogy erre figyelni kell mindenképpen, hogy nehogy leégjen a csokoládénk. Tehát ha hozzáér az alja a vízhez, ezt így majd nézzük meg tényleg alaposan, akkor garantált általában, hogy leég. Vagy ha nagyon-nagyon-nagyon közel van. Hát az így csokoládéból, hogy most az hány százalékos, ez is rátok van bízva, de lehet mondom fehér csokit is, és lehet tejcsokit is. Úgyhogy ez rajtatok múlik, hogy ti melyikkel szeretitek. Én eléggé csokis vagyok ilyen szempontból, hogy az ilyen sütikbe az étcsokisakat jobban szeretem, mert az kevésbé édes. Még teszek hozzá egy pici vajat. Egyébként azt lehet érezni, hogy kell-e még vaj, mert ha nem elég folyékony a csokid, akkor tegyetek hozzá egy pici vajat, szintén ugyanazért, hogy ne égjen le. Mindjárt meg is olvad. A csoki fondűt is egyébként így meg lehet csinálni. Ha van valakinek csoki fondűje, hogy sima egy csokoládét beletesztek, vagy keveritek a csokoládé fajtákat, kicsi vajat hozzá, és már is lehet a gyümölcsöket mártogatni. Mindig kell egy pici vaj nekem. Ha pedig ugye tortára csináljátok, akkor azért több vajat tegyetek, mert akkor azt úgy lehet majd szépen rácsorgatni. Nincs más, mint hogy így szépen akár az egész keksznek a tetejét. Én azért nem akarom az alját is, meg a tetejét is, mert nekem nincs olyan rácsom, hogy ezt most így ráteszem a rácsra, és akkor ugye akkor nem lesz minden csupa csoki, mert ugye visszateszem csak a sütőpapírra, és ez majd azon szépen itt megszilárdul. Azt is lehet, hogy fogjátok, és akkor jó folyékonyra csináljátok ezt az egész csokimászt, ugye vajjal, és akkor rácsorgatjátok tulajdonképpen a keksznek a tetejére kanállal. És úgy, mint ez a Nero kekszen, ugye szoktátok látni, hogy ezeket a csoki csurgatásokat, ezt pont ugyanúgy meg lehet csinálni. Ugye ez az egészhez 150 g csokit írt a recept, hogyha az egészet be szeretnénk csokoládézni. Közben megsült a másik tepsi is, de én nem szeretném az egészet, tehát nyilván azért nem olvasztottam annyit. De hogy elnézem, egyébként elég is lenne annyira. Azért rendesen megcsokiztam. Lehetne kevesebbet is, vagy vékonyabb rétegbe, de szerintem így finomabb lesz. Na most egyet én is megkóstolok, hoppá, szétet! A nagyon finom csokival, ez családi kedvenc lesz, ha valaki megcsinálja, szerintem. Tényleg bőven elég a 150 g az adagra. Nekem már majdnem, hogy kész van az összes keksz.
Jó, oké, nekem a másik oldala az nincs becsokizva, mert ugye a recept az olyan volt, hogy a fele mindkét oldalon csokis volt. Szerintem ő több vajat rakott bele, és akkor így mártogatta, aki ezt csinálta, csak ez nem volt ugye erről semmilyen, se videó, semmi, meg be se volt írva, hogy ezt hogy kell. Itt a cukrászok sokkal kreatívabbak lesznek, akik cukrászként nézik meg ennek a sütinek a receptjét. Na hát mindjárt elfogy. És kész is. Elfogyott a csokoládénk. Lehet látni, hogy itt már szinte meg is kötött rajta. Ugye itt még fénylik eléggé, tehát ez még most lett rápakolva. És akkor ugye a tálcából, most hármat ettem meg, azt hiszem a kekszekből, és akkor ennyi maradt, hogyha ennyi csokit használtok, és csak így a felét kenitek meg, és abból is csak az egyik oldalát. Úgyhogy nagyon tanácsolom, hogy készítsétek el, mert tényleg nagyon-nagyon finom. Biztos ti sokkal szebben meg tudjátok csinálni, mert nincs is semmi baj. De szerintem, mikor megkóstoljátok, akkor azt fogjátok mondani, hogy teljesen mindegy, hogy van rákenve a csoki, ez valami isteni. Köszi szépen, hogy megnéztétek ezt a videót is, lájkoljatok minket, iratkozzatok fel, kommentben várom tőletek, hogyha nektek is van valami jó kis karácsonyi keksz receptetek, vagy hogyha bármilyen más keksz recept, ami ilyen könnyű elkészíteni, és mégis finom, és tudjátok, hogy pikpak el fog folyni, akkor azokat mindenképpen várom. Tudtok nekünk levelet írni a lentátható levelezés és érmény címért. Gyere onnan, Pablo, a füleget ne vesszük meg! A mindenedet! Azt ne veszed meg! Nem szabad! Bocsánat, közben lett egy kutyám. Ez annak köszönhető, ugye, hogy meg akart éppen enni a virágföldet, úgyhogy vigyázni kell rá még. Egy nagyon kis pindurka és rossz volt. Szóval tudtok nekünk levelet írni a lentátható levelezés és e-mail címünkre, tudtok minket követni Budapesti Família néven, mind a Facebookon, mind az Instagramon, és természetesen találkozni fogunk egy következő videóban, és remélhetőleg majd vele is. Sziasztok! Sziasztok!